Hogy ki? Aki ki? Milyen videó, hogy is a kósat köztük? Kurva éles vagyok, azt tudtam volna, hogy ezt kellett volna mondani hozzá kaját otthonról. Azért akartalak hívni is, és hol vagytok? Hát nem tudtam róla. Jössz fél létkor jöttünk már. Jöjjj. Na, ez fasza volt. Ez jó lett, Balázs. De nem ennek motorja? Meg lett főzve, már kétszer lett. Kétszer meg lett már főzve. Ez nagyon szépen sikerült neki. Eddig. Nincs kéziféki ember. Tényleg? Ott kéziféki visszarakja egybe. Azért sok időt elveszt a kanyarba, tudod. Vissza egy, utána megint kettő, és akkor hogy gázzal fordul meg. Nézd, figyeld a kereket, hogy besatuzik, de nem azért satuzik be meg kézifék, hanem egyes. Elmentem arra ki. Hát láttam, hogy itt vannak sokanak idejöttem volna. Voltak már egyszer nagyon sokan, utána kevesen, megint nagyon sokan. Jó nyomult, köszönjük. Nem rossz itt így állni? Dehogy is. Ha már nagyon alacsonyan van az ülése.